Kovács Solymosi Anita, a Család és Gyermekjóléti Központ szakmai vezetője vehette át Filóné Ferenc Ibolya polgármestertől a képviselőtestület által alapított Molnár Józsefné díjat a Szociális Munkanapja alkalmából zajlott ünnepségem. Családsegítőként kezdtem 16 évvel ezelőtt a pályafutásomat, azt követően esetmenedzseri tevékenységeket végeztem, és ezzel párhuzamosan pedig szakmai vezető is vagyok. Ez egy hatalmas megtiszteltetés nekem, és nagyon-nagyon örülök és nagyon hálás vagyok azért, hogy az eltelt 16 éven munkáját így jutalmazzák ezzel a díjjal. Bármint mondja, a kezdet nem volt mindig egyszerű, és megjárta a ranglétra fokozatait is a pályája során. Igazából a létre legaljáról kezdtem, 16 évvel ezelőtt, amikor idejöttem dolgozni. Először Bonyhádon végeztem családsegítői tevékenységet 16 évvel ezelőtt, amikor idejöttem dolgozni. Ezt követően pedig két kis településen dolgoztam, Váralján és Mucsfán is. Az előző szakmai vezető nyugdíjba vonulását követően kineveztek szakmai egység vezetővé, majd amikor a 2016-os törvényi változásokat követően meg kellett alakítani a Család és Gyermekjóléti Központokat, akkor már a Gyermekjóléti Központ vezetőjévé választottak. Az esetmenedzseri és a területi munka mellett szervezési, irányítási, ellenőrzési feladataim is vannak, illetve a szolgálatunknak van egy egyesülete, aminek az elnök helyettesi pozícióját én töltöm be, és ez azzal jár, hogy pályázatokat figyelek, pályázatokat adunk be azért, hogy a szakmai programjainkat meg tudjuk valósítani. Kovács Solymosi Anita, a Bonyhádi Család és Gyermekjóléti Központ dolgozói által alapított Életút Kistérségi Közhasznú Egyesület elnök helyettese is. Mint mondja, ez azért jött létre, hogy a gondozott családjainkat gyerekekkel együtt segíteni és támogatni tudjuk. Nagyon sok szakmai programot tartunk, játszóházakat, prevenciós programokat szervezünk, elvisszük a gyerekeket olyan helyre, ahova a családjukkal sajnos nem tudnak eljutni, és mi ebben próbálunk egy picit segíteni a családoknak, és a gyerekek látókörét szélesíteni, és hogy tapasztalatokat gyűjtsenek. A munkámban ezt szeretem a legjobban, amikor gyerekekkel vagyunk körbevéve, és a gyerekeknek tudunk szervezni programokat, és látjuk, hogy jól érzik magukat, és szívesen járnak vissza hozzánk. Kihangsúlyozta, munkájában a gyerekek öröme a legnagyobb motiváló ereje, ami mindig átsegíti a nehezebb periódusokban.